kezed óta, búcsúval nem ér véget még a szerelem. Engem nem lehet elfelejteni, éppen könyöget mindig helyteni. Lelki, lelki, de a állat vezetjén, találkozunk még te mögé. Találkozunk még te mögé. Köszönöm szépen! A lényeg az, hogy a kazári asszonyok elővettek, leboroltak egy régi hagyományt, mégpedig az ágyvetés hagyományát, ami nálunk Palócföldön régen-régen dívon nagyon sokat gyakoroltak, állítólag, és nagy örömmel hozták el ide, hogy bemutassák önöknek. Hova hamasztalj? Hova hamasztalj? Hova még? Kiesül el a kisük arci munkat, csak ők még nekünk is a sok jóból. Nem van még hova hamasztalj, sütetet. Mi van, aki hamasztalj kendőjükbe? Mi van? Ha tett titok, hogy az arciba Markos feledtőt hozott. Én meg normált, meg levén sütöttem. Azt oda jó? Én meg már két gyúkot elküldtem a jajnyomtól. Nem maradok ilyen mellett égénbe. Ugye, kedves komolom asszony, tudom, hogy Ken néha haragos, néha még néha gangos. Mit tud? Ki a haragnyika azok? Ki az a kérdőm, hogy elalszatod? Nem mondom ki, komolom asszony, nem bizony. Ha nem mondom, ide ragadjak le la. Jaj, sietjetek, is a kapjátok! Is a kapjátok!
Köszönöm szépen!
sőm ringott, szebb a vidék, szebb a termő volna. Emléke még mindig kísér, minden éjjel álmodozom rólam. Hogy nevelt az édesanyám, éltő gondolt a nyitott fajóra. Este, mikor elingatott, szépen szólt az altat gató lóta. Meséljen még, édesanyám, olyan szépen, mint az előtt régen. Hogy ne fájjon úgy a csalódás, ami rossz volt, vissza sose térjen. A szívemnek mutassa meg, merre vezet a feledés útja. Ott, ahol az én bölcsőm ringott, boldog leszek, édesanyám. Újra. A szívemnek mutassa meg, merre vezet a feledés útja. Ott, ahol az én bölcsőm ingott, boldog leszek, édesanyám. Újra. Felszállott a vadgalomba nyárfa tetejére, úgy érzem, hogy a szívemnek új szerető kéne. Új szerető kéne, csalva sosem kocsint másra, aki reggel délben este a csókomat várja. Azt mondta a vadgalomb, hogy így szerető ritka, merre akik holdon állom nékem, meg is mondja. Kék ne felejts, mutat utat, ott igazi házi, de csak igaz szív szerelem juthat el odáig. Kék ne felejts, mutat utat, ott a kis házi, de csak igaz szív szerelem juthat el odáig. Ülök a szobámban, búsan egyedül, és a fájó múltra gondolok. Odakünn az utcán, lassan péndereng, s a homokórán pereg a homok. Szeretném a homokórát megállítani, szeretném az emlékeim elfelejteni. De a homokóra pereg, csak pereg, és én édes tovább szenvedek. Nem tudom, hogy elhiszed-e még, fájó szívem örökké tiéd. Álmaimba téged látlak, két karomba téged zárlak, nem tudom, hogy elhiszed-e még. De ha egyszer, drágám, nem bírod tovább ezt a pályú hús emlékezést, elmegyek én, akkor tovább állok én, hol a szívem magányos szegény. Elviszem majd magammal az emlékeidet, hogy ne lássam a lassan pergő homok szemeket. Utoljára, drágám, azt kívánom én, hogy nélkülem is nagyon boldog légy. Nem tudom, hogy elhiszed-e még, fájó szívem örökké tiéd. Álmaimba téged látlak, két karomba téged zárlak, nem tudom, hogy elhiszed-e még. De ha egyszer, drágám, nem bírok tovább ezt a fájó bús emlékezést, elmegyek én tőled, tovább állok én, hol a szívem magányos szegény. Elvégzem
Viszem majd magammal az emlékeimet, hogy ne lássam a lassan pergő homok szemeket. Utoljára, drágám, azt kívánom én, hogy te mással nagyon boldog légy. Kell még egy szó, mielőtt mennék. Kell még egy ölelés, ami végig elkísér. Az úton majd néha gondolj rá, ez a föld a tiéd, ha elmész vissza vár. Nézd rám és lásd, csillagokra lépsz. Nézd rám, tova tűnt a régi szenvedés, hol a fák az égig érnek, ott megérint a fény. Tudod jól, hová mész, de végül hazatérsz. Szállj, szállj, sólyom szárnyán, három hegyen túl. Szállj, szállj, ott várok rá, ahol véget ér az út. Úgy kell, te is érts, nem indultál hiába. Az a hely, ahol élsz, világnak világa, az égig érő fának, ha nem nő újra ága. Úgy élj, te legyél, virágok virága. Szállj, szállj, sólyom szárnyán, három hegyen túl. Szállj, szállj, én várok rá, ahol véget ír az út. Nézd rám, s ne igény, nézd rám, sose félj, ha nincs hely, ahol élj, indulj hazafelé.
Oh.
Áradjontól a tanú. Törvény áll. Fiatal vadlegény a vádlak. Felejjenken, mondjon tiszta igazságot. Elítélni kurtán már az is elég ok, amivel vádolják kendet a szomszédok. Mivel panaszolják mindnyájan azt mondván, hogy a szülőanyját megverte kent durván. Jajsza a kihagyott a szomszédba szerte, ahogy megrugdalva a földre teperte. Összehúzott szemmel felel az. Hazugság, nem igaz? Különben miért kérdik, ha tudják? Tagadom, asszony szó, beszéd a világba. Hol a tanú? Álljon elő, aki látta. Int a bíró. Mennek, s a szomszéd teremből asszonyt vezetnek be. A legény megrendül. Öreg asszony. Fel van kötve zúzott karja, vérrel futott arcát félkendőt akarja. Édesanyám! S ránéz galádul, keményen. Szegény öregasszony a korlátig mélyen, s ahogy a börtönőr előtte feltárja, meglátja a legény szemben. Jézus Mária, mivé nem lettél Jánosom, gyermekem? Mondd a bíró kurtán, feleljen kend nekem, igaz én, hogy a fia ígyen összetörte. Szegény öregasszony széjjel néz a körbe, részvédtelen arcok, szemközt áll a fia két keze megkötve. Ó Jézus Mária, feleljen kend, úgy volt, mivel ő tagadja. Írgalomnak atya, hogy ő engem megvert, összetört, s reánéz. Az a sötét homlok, az a megkötött kéz, az ő fia, az volt, most is az, mindig az, érdemes bíróság, nem igaz, nem igaz. Föltekint a legény, mint egy villámlásra, hogy az öregasszonyt ne csak hallja, lássa. Mondd a bíró, jól van, de reszket a szava. Mehet kend, nem érti, mehet akárhova. De a durva legény még sötétebb képpel feloldozott kezét alig emelé fel, megfogja reszketve anyja sebes kezét, sírhatnék keserű. Ne menjünk kend, ne még. Ráhajlik a kézre, megcsókolja szépen, aztán a bíróhoz fordul bús sötéten. Tekintetes törvény, verjenek vasat rám, cudarember vagyok. Megvertem az anyám. Hogyha ír majd édesanyám, írjon a falunkról, küldjön egy szár virágot az öreg akácunkról. Írja meg, hogy az emberek sajnálták-e, hogy el kellett mennem. Írja meg, hogy magán kívül megsiratott-e valaki engem. Írja meg, hogy hádunk előtt áll-e még a nyárfa. Írja meg, hogy arra felé milyen óta járja.
de még ott öreg figán, járnak-e a honóba, mint régen. Mindenkiről írjon anyám, csak egy lányról sosem írjon. Nézem, én még a öreg figány, járnak-e a fonóba, mint régen. Mindenkiről írjon anyám, csak egy lányról sosem írjon. Nézem, hajlik a jegenye, zöldül a levele, nappalom éjjelen, képeddel von tele. Napsugár vagy nappal, éjjel édes álom, hajnalom, csillagom, egyetlen világom, gyönyörű. Hajlik a jegenye, pereg a levele, kis kertünk aljára, csak még egyszer derele. Csak annyit szeretnék elmondani néked, ne menj el, ne hagyj így, fáj a szívem érte. Majd meghalok érte, nem törög a harát, a szél nem fújja. Virágos a kedvem, haja a cigány hozza. Hajlik szívem jobbra, balra, minden nekem széken barna. Nem vagyok én olyan válogatós fajta. Hajlik szívem jobbra, balra, minden nekem széken barna. Nem vagyok én olyan válogatós fajta. Rólunk beszél már az egész világ szája. Azt mondják, hogy te vagy az én szívem párja. Tagadjunk, hogy igaz volna, mégis azt mondja a nóta. Nem dörög a harasz, a szél nem fújja. Tagadjunk, hogy igaz volna, mégis azt mondja a nóta. Nem dörög a harasz, a szél nem fújja. Oh,
nekem a sapám, de te járunk a bóba, a hátul korában a pakon köntem minden. Ó, tovább hogy már ott égek minden. Sáli nélőn, gondol hajam, ne bántam. Hát a léjjön, kalászokból panaszos a kenyér. Kalász, kalász,
csak te nézel rám. Járhatok síkon, vagy megyek tetején, sülte szél, zivatar, galambok, vagy a szívemben őre mind, de hozzád száll ez a lamb. Járhatok síkon, vagy megyek tetején, sülte szél, zivatar, bezárnám, milyen jó és jó álmám.
sosem lennék. Mindig mosolyogni, mindig csak tanulni, félő két szemedhez nőtre sosem. A hírem, hogy ez a bohém nem tud szeretni. A pezsgő folyik, mint a víz az asztalán. Köszönöm szépen!